A Quartz Mineral Kft-t 1996-ban alapították magánszemélyek, és a Quartz Ásvány Kft. Magyar tulajdonú cég, melynek székhelye Budapesten, telephelye pedig a Balatonparti Nemesgulácson van. Tevékenységünk fő profilja különböző kvarc alapú termékek, főként építőipari anyagok gyártása, forgalmazása. Fő célkitűzésünk a vevői és felhasználói kör egyre növekvő igényeinek minél magasabb, európai szabvány szerinti színvonalon és minőségben megfelelni. Munkánk eredményességét látszik visszaigazolni az elmúlt néhány év tapasztalata, piaci részesedésünk folyamatos emelkedése. A termékeink gyártásához szükséges kiváló minőségű kvarc alapanyagot a Quartz Ásvány Kft. Kisőrsi bányaüzeme biztosítja, amely Magyarországon egyedülálló nedves és száraz osztályozó technológiával rendelkezik. Termékeink Quartz márkanéven kerülnek